A könyvkiadás egyik legspeciálisabb ága a térképkészítés. Ha valahol, akkor itt nagyon fontos a szakértelem és a megbízhatóság. 1990 óta léptem be a térképkiadásba, mint piacra. Tudomásom szerint azt megelőzően a térképkiadás állami monopólium volt. Gyakorlatilag csak az állam és intézményei adhattak ki térképet. Emlékeim szerint 70-80 település rendelkezett Magyarországon térképpel. Amikor is 90-ben elkezdtek főleg a kartográfiából kiváló térképészek térképkiadással foglalkozni, valamint jó magam is Gyuláról, az ország délkeleti csücskéből reklámtérképeket kezdtünk szervezni. Mi tulajdonképpen ösztönösen, tehát egy ilyen kívülálló outsiderként kerültünk ebbe a szakmába. Mi reklámtérképekkel foglalkoztunk, mint amikor beléptünk szinte minden cég. 3 év alatt körülbelül 90 településnek a térképét tudtuk ilyen módon elkészíteni. Ezzel egyébként már megelőztünk minden konkurenciát, viszont egy olyan korlátba ütköztünk, hogy nagyjából a 10 000 lakosság szám alatti települések sem vállalkozókban, sem pedig önkormányzati anyagiakban nem rendelkeztek annyi pénzzel, hogy finanszírozni tudtuk volna belőle a térkép költségeit. Na most ebből született a cégünk ötlete vagy koncepciója, mert ez jóval több, mint ötlet, hogyha egyenként nem tudjuk ezeknek a településeknek a térképeit kiadni, mi lenne, hogyha egyszerre adnánk ki egy nagyobb közigazgatási egységnek, tehát mondjuk egy megyének az összes térképét, és azt elneveznénk megye atlasznak. Az ötlet fölmerülésekor számításokat végeztünk arra vonatkozóan, hogy a saját megyénk, Békés megye 76 települését, ha külön adnánk ki, az durván akkori áron 50 millió forintba került volna a hagyományos technológiákkal. Ugyanakkor ennek az összes településnek az egyszeri és össze koncepció mentén, tehát magasabb színvonalon való kiadása, az ennek a 20%-ába került csak, tehát 10-valahány millió forint volt a költségvetése, és hangsúlyozom, hogy egyben többet ér 76 település térképe, mivel egységes, összehasonlítható, azonos adattartalmakkal rendelkezik, mintha ezt 76-szor adnánk ki, pláne, hogy nem is tudtunk volna 50 millió forintot előteremteni. Ezekben a térképekben milyen információk vannak még pluszban? Tulajdonképpen a megye atlasszal mi egy új műfajt teremtettünk, remélem, hogy nem tűnik túl nagy képűnek, ami azt jelenti, hogy ezt egy megye összes település térképéhez, egy megye összes településének történetét, ismertetőjét hozzávontuk. Ezen kívül fotókat is helyezünk el benne, tehát bizonyos szempontból ez egy ilyen guide jellege is van neki, tehát egy picit útikönyv jellege is. Egyébként ennek a sorozatnak az utolsó tagjait most a következő hónapokban fogjuk kiadni, ezáltal a 19 megye minden térképe, vagyis minden atlasza ez év nyarán el fog készülni. Minden megye atlasz 10 000 példányban adunk ki. Ezek az atlaszok olyan felhasználókhoz kerülnek, akik abból élnek, hogy minél hamarabb és minél pontosabban tudjanak kijutni adott helyre. Például a rendőrség, tűzoltóság, mentők, vagy például a fuvarosok, és például az antenna szerelő, akit bármelyik településre kihívnak, nem kell neki keresgélnie, hanem térkép alapján előre ki tudja jelölni azt, hogy hova akar menni. Mennyire tudnak lépést tartani a számítástechnikai boommal? Az első perctől kezdve térképeink számítógéppel készülnek, tehát olyan rajzprogramokkal, CorelDRAW programmal, amivel nagy léptékben, tehát nagy mennyiségben lehet ezeket a térképeket készíteni. Ezek egyébként állami alapadatok alapján, tehát hivatalosan és pontos adatok alapján készülnek. Mivel kezdetben ez nem volt szempont, menet közben jöttünk rá számtalan továbbfejlesztési lehetőségre. Most, amikor néhány hónapon belül Magyarország mind a 3200 település térképe digitálisan rendelkezésünkre áll, elkezdtük ezeket a CorelDRAW rajzos formátumokat térinformatikai szoftverekre átkonvertálni. Így reményeim szerint ez év végére cégünk birtokában lesz Magyarország mind a 3200 településének MapInfo-s és ArcView formátumú térinformatikai szoftverrel konvertált térképe. Ez pedig egy új kihívás, ez lesz a jövő tulajdonképpen.